Sziasztok, szeretettel üdvözöllek titeket ezen a ma esti webináriumon. Most már 7 óra 2 perc, úgyhogy elkezdjük, aki bújt, aki nem. Köszönöm titeket ezen a ma esti webináriumon. Készültem nektek, remélem, hogy egy tartalmas kis testápolási dolgot, egy picit más szempontból megközelítve tudok nektek ma hozni. Én bemutatkoznék, aki még nem ismer. Tudom, hogy van itt több új, aki ma kérte a linket, és örülök, hogy ti is itt vagytok, és szeretnétek ezzel egy picit így bővebben foglalkozni. Én Zsámbok Zsanett vagyok, és most már 12 éve használom az LR termékeket, és 6 éve, hogy építem a saját kis üzletemet. Németországban élek, és 2 kisgyermek mellett döntöttem úgy, hiszen a korábbi szakmám, mint ahogy a kis videóban is hallhattátok, gyógyszerészeti asszisztens témakörben volt, ez közel 10 évet ölelt fel. Tehát nagyon sokszor találkoztam azokkal a dolgokkal és azokkal, amit az emberek nem tartanak szem előtt, amikor a testápolási termékeiket választják, hiszen azért nagyon sokszor így a mindennapokban megtapasztaljuk, hogy mennyi ember néz szembe különböző bőr problémákkal, ez kiindulva a pikkely-sömör, az ekcéma, a foltok, a különböző bőrgombák, tehát tényleg nagyon sok olyan ember van a környezetünkben sajnos, aki egyre intenzívebben szenved, és nagyon sokszor hallottam azt, hogy nekem van egy bevált termékem, és az nagyon jó. Igen, tehát a bevált termékek, azok lehet, hogy ideig jók, de viszont nagyon sokszor nem nézik meg az emberek azt, hogy milyen kémiai összetevőket tartalmaznak a háttérben. És ugye nagyon sokszor, ami mérvadó, hogy rengeteg olyan van, tehát ugye az erős illatszerek, akkor azok, amik extra habosítják, akár a tusfürdőt, akár a samponokat, mindenféle kémiai származékokkal, parabénekkel, ásványolajokkal vannak legtöbb telítve, mert ugye ezek a legkedvezőbb áron, és ugye a tartósítószerek és a színezékek. Persze ne essünk azért félreértésben, nagyon sok minden dolog van, egy tartósítószer is, vagy bármi, amire szükségünk van, de viszont nem abban a mennyiségben, amit nagyon sokszor nem tudatosan tesznek az emberek, és én mindig most arra foglak téged megkérni, első körben, hogyha bármiféle kihívással nézel szembe, és most meg fogod hallani a termékeknek a pozitív oldalát, kérlek a mikrofont kapcsoljátok ki. Pillanat. Zavaró, igen, a mikrofon, bocsánat. Tehát, hogyha bármilyen kihívásokkal nézel szembe, amit szeretnél változtatni, vagy tényleg nálad is van, vagy a családban vannak ilyen örökletes akár dolgok, és azt érzed, hogy nem vagy elég jó, vagy nem vagy elég tájékozódott az ilyen dolgokban, akkor most az információt meg fogod kapni, de az egyetlen egy dolog, amit kérhetek tőled, hogy ne bántsd magad, hogy eddig milyen dolgokat használtál, hogy eddig miket vittél fel, mert ez mindig egy frusztrációt okoz, ami tudjuk, hogyha valaki szembenéz kihívásokkal, akkor ez még jobban tudja az érzelmi világ is ezt mind rádobni. Úgyhogy az a lényeg, hogy ma a minőséges testápolásról fogunk beszélni, és nem azért, mert ezek csodaszerek, hanem pont az miatt, hogy napi szinten ne vigyél olyan dolgokat a szervezetedbe, amire nincsen szükség. És most első körben szeretném nektek egy pár percben, azért akik nem hallottak még rólunk, az LR Health and Beauty céget képviseljük, amely már most 41. éve van a piacon, és a parfümök gyártásával kezdte annól a pályafutását, tehát ott is a német Dermatest volt első körben a mérvadó, mert a parfümöket sem nem mindegy, hogy milyen minőségben fújjuk fel, és utána így folyamatosan mindig bővítették a tárat, és akkor egyszer csak a külsőleg használt termékek, és folyamatosan, fokozatosan minden egyes dolgot bevezettek, ami az egészségnek az összefüggő dolga, akár ugye belsőleg, akár külsőleg. És hát azért 41 év, itt már túl vagyunk a gyerekbetegségeken, és azt gondolom, hogy a cég tudja, hogy miért is áll fenn ilyen régóta. És az aloe vera, mint magában, tehát amiről ma szó lesz, a természetnek a csodája. Biztos mindenki tudja, a gyógynövények királynőjeként tartják számon, több mint 200 ásványanyagot, nyomelemet tartalmaz, természetesen hidratálja a bőrt, ugye immunerősítő hatása van, tehát a bőrünkön keresztül olyan minőségben tudjuk bejuttatni a különböző dolgokat, ami nem tesz oda bent sem kárt, tehát egy nagyon jó regeneráló hatása van, és kevés növény az, amely tudja, hogy a poliszaharidok révén fokozni az immunrendszernek az aktivitását, és ugye ezáltal tehát a kollagéntermelést is csökkenti, és a bőrfiatalításban részt vesz, tehát most így a külsőleg használt terméknek van ma a dolga, de viszont ugye tudjuk, hogy belsőleg is milyen jól támogatja a szervezetünket.
És így első körben egy pár dolgot szeretnék nektek elmondani, Made in Germany, tehát német minőség, azt gondolom, hogy az első számú szempont volt nagyon sokunknál, nálam is, ami miatt igen mondtam a termékekre. És ugye a Fresenius Intézet az a belsőleg használt termékeknél játszik inkább szerepet, és magában az aloe vera minősítés, ami az aloe verának az ültetvényeken történő bevizsgálását végzi. És én azért tettem ide nagyban nektek ezt a dermatesztet, mert azt mindenképp tudnotok kell, hogy a német dermateszt, 5 csillagos német dermateszttel rendelkeznek ezek a termékek, és hogy ez egy független klinikai bőrgyógyászati teszt, és ez a legmagasabb minőség, ami azt igazolja, hogy teljesen bőrbarát és teljesen biztonságosan tudod használni, és teljesen jól tolerálja a bőröd. És ez azt jelenti, hogy 5 csillag, hogy 20 főt mondtak be, és legalább 4 héten keresztül nézték, hogy milyen reakciók vannak a bőrüknek, tehát érzékenység hogyan vált ki. Tehát ez nagyon-nagyon fontos, hogy nem váltott irritációt, érzékenységet, miközben tesztelték, tehát ezért kapta meg az 5 csillagos német dermatesztet 2024-ben a termékpalettánk. Tehát ez szerintem, ami mindent elmond, hogy teljes biztonsággal tudjuk használni a termékeinket. És utána, tehát ami nagyon-nagyon fontos volt és szerepet játszik, az, hogy az aloe vera termékeinknek a megújult palettája, amit felviszel a bőrödre és hosszabb távon marad rajta, fermentációval készül. És nagyon sokan ilyenkor megkérdezik, hogy mi is az a fermentáció, mit is tartalmaz. Hát ezt tudjuk annó, amikor biztosan, hogy megnézed a savanyú káposztát is fermentációval tartósított. Tehát lényegében a fermentáció azért nagyon fontos. Itt az aloe vera zseli részét fermentálják, és amit ott láttok, hogy a patent minősítésre be van jelentve, ez azt jelenti, hogy szabadalomra van helyezve. Most mit is jelent a szabadalom? Tehát ez a fermentáció, amit az LR megalkotott, ez egyedülálló, tehát ha bárki ezt úgymond el szeretné lopni, koppintani szeretné, akkor jogi védelem van, tehát mindenképp az LR-től kell, hogy ezt először megkérje, hogy más csinálhatja ezt a hatást. De mit is jelent? Tehát, hogy a fermentáció az első lépés, amikor a cukormolekulákat egy picit enzimekkel szétbontják, és a következő, ami az LR csodás, hogy hiperfermentációt csinál, ami azt jelenti, hogy utána élesztőnek a segítségével egy teljesen új, kis molekulájú komplexot kap, és ezek mélyebben, hatékonyan tudnak a bőrnek a bőrrétegeibe bejutni, tehát ez mindenképp azt jelenti, hogy biztonságban vagyunk, és egy egyedülálló fejlesztés, és valójában a hiperfermentációval tudjuk a legmélyebb rétegekbe bejuttatni, és ezért is fontos, hogy azok a termékeink tartalmaznak fermentált aloe verát, amelyek hosszabb ideig maradnak a bőrön, tehát mint az arckrém, a krészkrém, tehát erről fogunk még beszélni. Például a tusfürdő az nem tartalmaz, mert az is úgy is lemosod, és ugye ez a fermentáció, ez sokkal, de sokkal hidratáltabbá és sokkal simábbá, regenerálóvá teszi a bőrödet, tehát ezt jelenti, hogy a patent minősítése be van jelentve, tehát egy szóval szabadalomra és jogi védelem alatt van, és ezt az LR találta ki, ezt a hiperpigmentációs folyamatot, tehát szerintem ez egy nagyon-nagyon fontos dolog, és ez egy nagyon komoly eljárás, ami értünk van, és így változtak meg a termékeink 2 évvel ezelőtt, hogy fermentált változatban is kaphatóak, ami egy tényleg egyedülálló dolog. Lapozok tovább, remélem, hogy menni fog. És ugye itt láttok egy kis videót, remélem, hogy megy a videó, tehát hogy ahogy felkelhet, és sokkal, de sokkal hidratáltabban, tehát ugye százalékokban 53%-os javulás is várható, nagyon-nagyon rövid 3-4 hét használattal, sőt volt olyan bőrtípus, ahol hosszú távon, tehát 176%-os javulás is volt, tehát ezek a számok magukért beszélnek, és ezt mind a dermatesztnek a bevizsgálása folyamatán ellenőrizték. És az aloe vera SOS-et, az állatot most ne nézzétek, valamiért ott maradt. Tehát ez az első, amiről mindenképp egy pár gondolatot, erről szerintem nagyon sokan hallatok, és akik találkoztok az LR termékekkel, az első, amiről mindannyian áradozunk, az az SOS box. Ennek 4 összetevője van, és minden egyes dologra nagyon jótékony hatással van, hiszen ha megnézzük az elsősegély sprayt, tényleg égésre, ütésre, torokfájásra, fülfájásra, ha valakinek van mondjuk
gyulladása, akkor pici vatta, pamacsal is fel tudja vinni ezt az elsősegélyszprayt. Arra kell vigyázni, hogyha picit belemegy, akkor picit síp, mert ugye a pH értéke nem egyezik meg a szem pH értékével, de minden egyes ilyen esetben, ahol gyulladás van, mondjuk én is tegnap megégettem a kezemet, ráfújtam, és nem is pirosodott be, fel sem hólyagosodott, 3 másodpercenként fújtam, hogy állandóan regenerálja azt a részt, és a kis emergency gear részét pedig mindig tartsátok benne a táskátokban, főleg ha gyereketek van, mentek játszótérre, több helyre, akkor ez egy ilyen átlátszó kis flaszterként tudjátok használni, mindenféle sebnél, regenerációban, kikaparja a gyerek a csípését, vagy valaki, hogyha például ekcémával, pikkesömörrel küzd, akkor tudjuk, hogy ez sokkal, de sokkal hosszadalmasabb folyamat, és így ezzel intenzívebben tudjuk hosszabb távon a fermentált aloe köszönhetően regenerálni. És ezt a kis emergency gear-t én is mindig viszem magammal, játszótéren megyünk, a gyerekek megütik magukat, érzéscsillapító hatása van neki, és mint tudjuk, a bradikináz enzimet tartalmazza az aloe vera, amely azt jelenti, hogy amikor például, hogyha megsütöd a kezedet, vagy elvágod, akkor automatikusan ugye szádba veszed, és a nyálban is a bradikináz enzim van, aminek van érzéstelenítő, fájdalomcsillapító hatása, ez az aloe verában kb. 200-szor több. És a koncentrált 90%-os, valamint a propolis krém is nagyon jó a mindennapi hidratálásban, főleg ilyenkor téli időszakban, és a propolis az még egy nagyon extra regenerálást nyújt a bőrünknek. Vannak egyébként olyan esetek, azt is el kell, hogy mondjuk, ahol például ekcémás a bőrfelület, vagy különböző extra bőrproblémákkal rendelkeznek, van, akinek a propolisra érzékenyebben reagálhat a bőre, akkor ott a koncentrátot érdemes alkalmazni. De azt mindenképp szeretném itt kiemelni, hiszen tudom, hogy rengetegen küzdenek örökletes dolgokkal, és egyre több gyerek küzd neurodermatitisszel, én is ebben vagyok. És a neurodermatitis az most már nagyon-nagyon sok minden befolyásolja, úgy a külső környezeti hatások, úgy a táplálék, amiket beviszünk, és egyre több gyereknél és egyre több felnőttnél az ételintolerancia sajnos összefügg ezekkel a problémákkal. Tehát én szeretném itt azt is kiemelni, hogy azért nem csodaszerek ezek az aloe termékek, nagyon jók, tehát csodaszer kategóriában emlegetik, de viszont nem minden egyes esetben tud csak maga az ilyen dolgokban, hogyha külsőleg használod, tehát ezért érdemes mindenképp azt valami történt a felvétellel, igen, tehát érdemes mindenképp arra odafigyelni, hogy ilyen esetekben azért meg kell nézni az alapproblémát, mert ez nagyon sokszor halljuk, hogy hát ez a termék nem segített, ez a termék nem jó. A termék jó, tehát ezt mindenki higgye el, hogy jó, de viszont ilyen esetben nem elég. Mondok egy példát, az én kisfiamnak kiderült, hogy a ketchupra, a majonézre intoleráns. És ahogy ezeket nem alkalmazzuk, ezek a problémák mind sokkal jobban húzódnak vissza. Tehát nagyon fontos, hogy itt nem arról van szó, hogy csak külsőre keneget, és akkor minden jó lesz, de viszont a táplálást meg kell adni a szervezetednek, és ezáltal érdemes minőséges dolgokat kenni és fölvinni. És nagyon sokaknál egyébként az is még előfordul, hogy amikor elkezdik használni, akkor ugye rögtön várják azt, hogy 1-2 nap kell idő, tehát 1-2-3 hét bármiféle ilyen probléma áll a háttérben, és gyerekeknél, mint hogy említettem, ez egy különösen érzékeny terület, és ezért, ha te úgy hallgatod itt ezt a webináriumot, hogy édesanyja vagy is küzdesz ilyen dolgokkal, akkor mindenképp tényleg érdemes konzultálnod ebben az esetben egy orvossal, mert azért itt nem kis dolgok is lehetnek a háttérben, csak így zárójelben megjegyzem. És utána pedig az ezt követő témában fogunk haladni tovább, ami magával öleli az arctisztítást és az arccápolást. Hát ezt is nagyon-nagyon sokan szerintem egy kicsit így tévhitben gondolják, hogy amikor a gyógyszertárban, én tudom, hogy is a drogériákban rengeteg dolgot lehet megvenni, és mondják, hogy hát annak kedvezőbbek az árai. Igen, és itt jön az, hogy sokszor ott a hátulján lévő dolgokat nem tartjuk szem előtt, és nagyon-nagyon sok tartalmaz főleg parafinolajat és az ásványolajakat, ami hosszú távon nem támogatják a bőrünknek az állapotát, ezért ebben az esetben érdemes odafigyelnünk. És maga az arcápolási rutinunk, amit az aloe vera termékekkel nagyon szépen meg tudunk tenni, hiszen maga az aloe verának az összes termékét, amit itt láttok, nem fogok egyesével beszélni, nem meneküljetek el, nem fogok minden termékről tudni, de próbálom így rövidre fogni, és az a lényeg, hogy az arcápolás már azért
nem ott kezdődik, hogy 30-40 évesen, hanem egy tini korban is már elindul, de maximum 20 évesen azért érdemes, mert akkor már csökken a kollagéntermelés, és akkor már az egész bőrnek a rugalmassága oda van, és ilyenkor lép életbe a minőséges arcápolási rutin. És ezzel tudjuk ugye hosszú távon a ráncokat megelőzni, és magában tehát a folyamat az úgy indul, hogy mindig a tisztítás az első, a napi szennyeződésektől, a sminktől lemossuk az arcbőrünket, és ezt a tejjel lehet megtenni, az arc tejjel, ez az aloeverással, és utána, amikor ezt megtetted, akkor a következő lépésként mindenképp jön a tonik, hiszen az adja vissza a pH értékét a bőrödnek, amikor vízzel érintkezik, mert a víz hatására ugye savassá válik, és annak vissza kell menni a lúgosra, és hogy ezt ne saját maga kelljen, hogy megtegye, ezért fontos a toniknak a használata. És ezzel mindenképp fontos, hogy egy-két alkalommal hetente, amit ott láttok, a peelinget, azzal pedig az elhalt hámsejteket letisztítjátok, és ez annyiban különbözik szintén megint az összes többitől, hogy nem azt a durva, nagyon erős peelinget tartalmazza, hanem egy könnyen használható, és nem sérti fel a védőrétegét, és ezért, akinek érzékenyebb bőre van, maximum egyszer érdemes használni hetente, akinek pedig egy picikét nem annyira érzékeny az arcbőre, akkor maximum kétszer, és ezzel tudjuk azt, hogy az ápolásnak a minőségét tudjuk növelni, mert hogyha ezeket az elhalt hámsejteket időközönként megújítod, tehát eltávolítod, akkor sokkal jobban a hidratáló krémek, a szérumok sokkal jobban be tudnak jutni, és ugye ez a peeling nem szárítja ki a bőrödet, és annyiban is még nagyon jótékony hatása van, hogy a körkörös mozdulatokkal folyamatosan peelingeled az arcodat, akkor a vérkeringésedet is serkenti, és ezáltal sokkal fényesebb, ragyogóbb lesz az arcbőröd, és nagyon sok olcsó kozmetikai peeling a piacon nem tartja meg az egyensúlyt, és ennek pont az a lényege, hogy a fermentált aloeverának köszönhetően a bőrnek az egyensúlyát nem bolygatja meg, és a következő lépésként, tehát akkor használod, amiket ott látunk az éjjeli-nappali krémet, itt is fontos kiemelnünk, hogy a fermentációval sokkal mélyebbre juttatja be, sokkal rugalmasabbá teszi a bőr, és a nedvesség megtartását igyekszik a bőrnek, tehát nem hiába van az, hogy a nappali krém az nappalra van, hiszen akkor a stressz hatásoktól, az UV-védelemtől védi a bőrödet, és fokozza magának a bőrnek a komfortérzését, tehát már biztos, hogy figyelted, hogy a nappali krém az egy könnyebb, lágyabb, és az azért is van úgy, hogy a hidratációt megadja, és ugye ezáltal sokkal jobban tudod a nap folyamán érezni azt, hogy nem tömíti el a pórusaidat. Itt jön a lényeg, hogy nincs az a zsíros hatása, mivel nem tartalmazza az oda nem illő dolgokat, és a nappali krém az még gazdag antioxidánsokban is, ami a nagy százalékban ugye stressz hatásoktól védi, és semlegesíti a szabadgyököket a bőrkörnyezeti hatásaitól. És az éjszakai krém, az pedig azért éjszakai krém, mert egy sokkal intenzívebb, tápláló növényi olajokat tartalmaz még az aloe vera mellett, és ezért nem veszíti el a bőrödnek a lipid rétegét, tehát pótolja ezt az éjszaka folyamán, és ezért is van az, hogy a benne lévő peptidek még extrán serkentik az éjszaka folyamán a kollagén termelést, tehát ez sokszor felszokott menni kérdésként, hogy én miért nem használtok nappali krémet éjszakára, és akkor veszek egyet. Hát pont ugye ez a lényeg, hogy azért nappali és éjszakai, mert másféle hatóanyagok vannak benne. És ugye magában azért is fontos az éjszakai krém, mert a bőrnek az anyagcseréjét teszi aktívabbá, és is sokkal, de sokkal hatékonyabban tud regenerálni. És ami még fontos, a szemkörnyék ápoló, hiszen azért belenézel a tükörbe, elmúlik egy x idő, a szemkörüli ráncok és ezek a kis párnáskák jelennek meg, és a szemkörnyék ápoló pedig szintén még, ami fontos benne, a hialuron, ami koncentrátumban található, és hogy ezeket a vonalakat nagyon szépen rugalmasabbá teszi, tehát ezért is érdemes, mivel hogy az fog legelőször meglátszani, és ezek a duzzanatok, a karikák, azokat utána, amikor megjelennek, sokkal nehezebb eltávolítani, és ugye ez is egy koncentrált hatóanyag tartalmú, és ezért érdemes ugye így kombinálni ezt a kis termékcsaládot, és érdemes a mindennapokba tényleg beiktatni a célzott ápolást. Most itt szeretnék kitérni arra, hogy van-e olyan közületek, akinek konkrétan van az eddigi termékekkel tapasztalata, és megosztaná velünk. Marcsi, tudom, hogy te írtál nekem, hogy neked van tapasztalatod. Megosztod velünk, bármelyiket Valikának is van.
Persze, sziasztok! Hát igazából nekem a saját arcbőröm tapasztalata az éjszaka és a nappali arckrémek, és választhattam volna óriási a paletta itt az LR-nél, és koromnak megfelelően tudnék választani. Az a helyzet, hogy nekem ez a favoritom, és pont azért, amit elmondtál, mert amikor én ezt fölkenem, nem azt érzem meg, nem is tudom, hogy az az érzés van, amikor, mint hogyha így levegőt kapna a bőröm, mint hogyha így ilyen oxigénmaszkot tennének az arcomra, és így föllélegzik, mind az éjszakai, mind a nappalinál ezt érzem. Én úgy fekszem le, hogy teljesen nyugodtan, és annyira ellazítja az arcbőrömet, nem tudom ezt máshogy mondani, de nagyon, nagyon jól hidratál, és akárhogy is próbálom elkerülni a mindenféle hatásokat, hogy a bőrömet ne érjék, de nyilván öregszem, és süt a nap, és fúj a szél, de ezekkel teljesen jól, ezeket meg lehet állítani, ezeket a dolgokat, és nagyon-nagyon klasszul hidratálja, és mondom, csak ez az egy, ami teljesen feltűnő, hogy ilyen levegőt kap a bőröm, mint hogyha ilyen nagy levegőt venne, és így nagyon jól esik neki, olyan tiszta és elemi, nagyon szeretem. És hát brutálisan finom az illatuk, azért azt elmondom, és nem zsíros, nem nehéz, azonnal felszívódik és hidratál. Nagyon szeretjük. Kinek van a hangja bekapcsolva? Vali? Sziasztok, szép estét kívánok mindenkinek! Nekem két termékkel van nagyon-nagyon jó tapasztalatom, és el szeretném mondani nektek, hogy nekem olyan arcbőröm van, hogy az érzékenysége az a hiper-hiper, tehát a gyógyszertárban kapható összes neves, drága, hipó, meg nem tudom, minden allergén terméktől is az én arcbőröm kipirosodik. Tehát bőrgyógyászati eset vagyok konkrétan, és én ezért nagyon örültem ezeknek a termékeknek, és kicsit őszinte leszek, félve is álltam neki kipróbálni, mert nagyon rossz tapasztalatom volt minden újjal, amit eddig kipróbáltam, de itt nem. Az egyik ilyen tapasztalatom, van ez a Skin Balance Serum, ami nem olyan rég jött be, és azt kell tudni, hogy ez a rozáceára van kifejezetten ez a szérum, és nekem az orromnak a nyergén, ugye, hogy folyamatosan leég az orrom, nekem egy ilyen piros ság alakult ki a bőrömön, és ahogy én kifejezetten ezt a rozáceára kitalált, fermentált krémet elkezdtem használni, azt vettem észre, hogy ez a teljes pirosság elkezdett elmúlni, és most már csak tényleg nagyon-nagyon kevés erecske látszódik, tehát elkezdett visszahúzódni a rozácea, tehát nagyon-nagyon jó tapasztalatom van vele, és nem pirosodott ki a bőröm. A másik dolog pedig van ez a face serum, bocsánat, ez a arcmaszk, ami mellette van, ezzel az arcmaszkkal, ami ugye azt ígéri, hogy 3 perc alatt egy ilyen nagyon mély hidratáltságot ad az arcbőrnek. Na hát én ezzel is úgy voltam vele, hogy na jó van, hiszem, ha látom, és én annyira megdöbbentem, hogy nekem ez azóta mindig van itthon, mert tényleg fölkentem az arcbőrömre, és mint hogyha így nem csak, hogy így bevizezted volna, hanem úgy maradt a bőröm. De nekem mindig nagyon száraz a bőröm, tehát egyszerűen ez az érzékenység, allergiásság, ez egy nagyon nagyfokú szárazságot hozott a bőrömre, és én soha nem tudtam elérni azt, hogy a bőröm ne legyen egy ilyen száraz, szinte így egyben le tudom venni típusú bőr, és ezt ezzel az arcmaszkkal értem el, úgyhogy ezt azóta akárkinek ajánlottam, hogy próbálja ki, nem drága dologról beszélünk, azért ezt nem tudom, mondtam-e, mindenki azt mondta, hogy Vali, ez egy nagyon-nagyon jó ötlet volt, úgyhogy nekem ez azóta van itthon, nagyon-nagyon javaslom mindenkinek, hogy próbálja ki. Köszi. Kati? Igen, most mindjárt január elején, ugyanis találtam egy nagyon-nagyon régi arckrémet, ilyen aranypelyhekkel, és akkor úgy gondoltam, hogy hát akkor az még vagy 2 alkalomra nekem elegendő, felkentem az arcomra, és bekentem este, feltettem másnap reggel, és majd délután észrevettem, hogy itt különösen az államnál, mint amikor napozás után elkezdünk hámlani. Tehát így egyszerűen jött le a bőr, és annyira ki volt száradva az arcom, hogy tiszta ilyen érdes volt. És hát persze, hogy ez aztán itt később feljött a homlokomra, az orromra, úgy néztem ki, amikor a tükörben néztem, valami szörnyűséges látvány fogadott, és elkezdtem, eszembe jutott Csillának a tanácsa,
és a gélkoncentrátumot és a propoliszos krémet összekevertem, és jó vastagon bekentem vele az arcomat. Valóban nagyon hamar beitta, másnap még látszott, különösen itt az államnál, itt a hajlatokban látszott ez a hámlás, de 2 nap alatt teljes mértékben helyrejött az arcom. Úgyhogy én azóta semmi más nem használok, csak a propoliszos krém, a koncentrátum, összekeverem, este felteszem, és tényleg, hogy nagyon, pedig az én, hát mondjam azt, hogy 70 éves bőr. Igen, szuper, igen, mindenképp ilyen maszkot lehet csinálni, igen, a koncentrátumban, a Igen. propolisból, ezek is jó ilyen tippek és hasznos ötletek, köszönjük, hogy megosztottad velünk. És akkor megyünk tovább a napi rutinba, tehát amit be tudsz ittatni, amit elmondtak a hölgyek is, tehát a reggel tisztítás, a tonik, és ugye szemkörnyékápoló, valamint a hidratáló, a nappali krém, és az éjszaka, vagyis az estinél csinálod a peelinget, hogyha azt így beteszed még közé. És ugye a rohanó mindennapokban nagyon sokszor, ha megnézed, rutinnál teszed, ez 2-3 perc alatt megvan, úgyhogy érdemes ezt így egy picit tudatában napi szinten gyakorolni, néha egy picit ki fogsz csúszni belőle, lehet, ha még nem válik a rutinoddá, de előbb-utóbb már hiányozni fog, hogyha mindennapokban nem használod. És itt, amint említett még a szérumot, a Vali, mindenképp igen kitérnék egy pár gondolatra, ennek egy nagyon extra nyugtató, bőrkiegyensúlyozó hatása van, irritált, feszült bőrre, és így, mint Vali mondta, rozáciás bőrre, pigmentfoltokkal, akik rendelkeznek, tehát ezt nagyon-nagyon jól lehet alkalmazni, ez egy újabb termék, tehát azt a fermentációval vezették be. És ugye ezek a szérumok sokkal koncentráltabbak, és sokkal magasabb hatóanyag mennyiséget tartalmaznak, és a növényi kivonatok még, amik pluszban ugye hozzájárulnak, és ezek gyorsan beszívódnak, és hogyha szérumot használsz bármilyet, akkor az mindig fontos, hogy a nappali krém alá tedd a szérumot, hagyd egy picit, hogy beigya, és akkor utána folytasd a rutint. És van még a gélkrém, amit azért említenék meg, mert ez a nagyon extra hidratáló frissességet ad a bőrnek, egy ápolást, és itt nagyon-nagyon fontos, hogyha valaki lényegében sokkal szárazabb arcbőrrel rendelkezik, akkor ezzel a gélkrémmel is még extrán tudja ugyanazt a hatást elérni, szinte mint a maszkkal, tehát így lehet egy picit ezzel variálni. Persze a maszknak, amit a Vali említett, annak egy extra hatása van, mert ott 95%-os neki a 95%-kal több nedvességet juttat el abban a 3 percben, tehát azért 3 percig rajta hagyod egy ilyen kis maszként, és akkor utána pedig lemosod, és utána jön ugye tovább a rutin, hogyha tényleg egy nagyon extra, főleg téli időszakban szerintem mindenkinek azért az arcbőre az mindig kint van, az egyetlen, amit nem tudsz átakarni, és egy ilyenkor, tehát a bőrnek a rugalmasságát javítja, és sokkal, de sokkal szebb nedvesség háztartását kiegyensúlyozza, úgyhogy ezeket mindenképp érdemes használni. Itt még a Panthenol, amit tudjuk, hogy nagyon jól tudja fokozni a tározott területeken, nagyon jól tudja ezt a kettős hidratálással, hiszen a víz megtartását a bőrnek visszaadja. Tehát az a lényeg, hogyha egy ilyen extra tényleg feltöltése vágysz, a ráncaidat szeretnél egy picikét hidratáltabbá tenni, akkor heti 1-2 alkalommal ezt a maszkot is be tudod iktatni, tehát mindenki célzottan találja meg azokat a termékeket, amelyre neki szüksége van, és itt nincs egyébként olyan zsíros bőrre, kombinált bőrre, száraz bőrre, mert ezek minden egyes esetben nagyon jól ki tudják fejteni a hatásukat. És ajánlom még a figyelmetekbe a kis törlőkendőt, amit pedig utazáshoz, sminkeltávolításra nagyon jól tudtok használni, főleg ugye, hogyha a sminket ezzel először letöröd, akkor sokkal egyszerűbb akár egy bármiféle tisztítási folyamat. És tovább is lapozunk, hiszen van még bőven. A következő az a külsőleg használt termékek, amit úgymond testápolásra alkalmazunk, és itt nagyon-nagyon fontos megemlíteni, hogy itt lép érvénybe az, amit említettem eleinte, hogy a sok habosító, hogy az én gyerekem szeret habba fürdeni, és akkor telnyomom a kádat, persze az ideig, óráig jótékony hatása van neki, de hosszú távon nem igazán szereti a gyerekeknek a bőrük sem ezt. Ebben az esetben nekem van egy nagyon jó tapasztalatom, 6 flakon tusfürdőt kinyomtak a gyerekeim egy alkalommal, tehát felnőtt tusfürdő, gyerektusfürdő, sampont, mindent, és én mire feleszméltem a kis itthoni partimról, hogy a gyerekek mit csinálnak a kádba, addigra így úsztak a habba, szerintem egy fél órát, ha nem többet benne voltak, és egyik gyerekemnek se száradt ki a bőre, tehát itt bizonyította a hatását, hogy tényleg nem tartalmaz rengeteg olyan hatóanyagot, amivel az extra habosítás, azért 6 flakon azért okozott habot, tehát az nem kevés mennyiség, úgyhogy
ezt bebizonyította a termék, hogy így is lehet nyugodtan alkalmazni. És itt a tusfürdő testápolók esetében tényleg nagyon nyugtatja az irritált bőrünket, és nincs az a száraz érzés az zuhanyzás után, és bármelyikről beszélhetünk, tehát akár simán a kéz szappanról, akár azzal lehet simán tusolni, hogyha éppen elfogy a sampon, erre is volt már példa, vagy a tusfürdő, ugyanazt a hatást ki tudja váltani, és nagyon jól puhává teszi a bőrödet, tehát nincs az a durva érzés, mint amikor minden kézmosás után, vagy ha valaki olyan közegben dolgozik, ahol rengeteg fertőtlenítőt használnak, akkor mindenképp érdemes ezt az aloe vera szappant magával vinnie, és ezzel regenerálni a kéznek a nedvesség ellátását. Simán a samponról, a tusfürdőről, ezek magas aloe vera tartalmúak, nagyon jól hidratálnak, és amit még mindenképp megemlítenék, az a lábkrém ilyen időszakban, hiszen ilyenkor tudjuk, hogy intenzívebben lábszárazsággal küzdünk, akkor lehet egy olyat csinálni éjszaka, hogy bekened a lábkrémmel a lábadat, és húzol rá egy pamut zoknit, és reggelre nagyon szépen, aki tud zokniban aludni, lehet, hogy ezt nem sok ember tudja megtenni, de akkor minden esetre reggelre nagyon szép puhává, és nem annyira érzékeny a talpad, és ezt érdemes praktizálni hetente 1-2 alkalommal, és erről a krémről nagyon pozitívan jeleznek vissza a pedikűrös ismerőseim, hogy ezzel kenik utána be a lábakat, és nagyon jól hidratálja, és a pedikűrözésnél, tehát ott azért extrán még utána kell a minőséges termékekkel, hiszen azért nagyon sok dolog a láb körömgombája és a stb. Azért ott el tud indulni, és nem mindegy, hogy milyen krémeket használunk. És amit még kiemelnék, az a felső sarokban a Stria krém. Tehát azt tudjuk, hogy ha húzamosabb ideig, mondjuk izomnövekedésnél, fogyókúránál, vagy éppen ha valaki edz, akkor tömegnövelésnél, vagy terhesség alatt, ahol intenzívebben feszül a bőr, azért, hogy sokkal extrában kell a rugalmasságát és a kollagén termelését visszaadni, és ez a fermentált kis Stria krém nagyon jó hatást nyújt, tehát a terhesség ideje alatt is lehet használni ezeknek a csíkoknak a megelőzésére. És amit konkrétan kiemelnék, és ez mindig nagyon sokszor téma is felmerül, a golyós. És ilyenkor az első kérdés mindig az, ami felmerül, akárhol, tartalmaz-e alumíniumot? Valakinek kérlek, a mikrofont vegyétek le. Köszönöm. Tehát azt tudnotok kell, hogy az alumíniumnak, tehát lényegében van egy izzadásgátló hatása, és nem bizonyított az, hogyha hosszú távon használod, akkor garantáltan bármilyen egészségügyi kihívásod lesz. Tehát azoknál az embereknél, akik érzékenyebb bőrrel rendelkeznek, ott látni, hogy az alumíniumra lehet egy allergiás reakció. 100 emberből szerintem egy, de még ezt igazán hallottam így a fogyasztói körben, mert az alumínium kloridot, amit tartalmaz, ezt ugye lokálisan, tehát bőrfelszínen, hogy nem tud olyan mennyiségben felszívódni, mivel így is úgyis az izzadási folyamat az egy teljesen normális folyamat, és ezért átlagosan nincs bizonyítva, hogy ez milyen hatással van, tehát káros hatása. Az érzékeny bőrűek azok pedig, hogyha nem szeretnék, akkor az LR-nek, csak megemlítem, hogy a Microsilver golyósa, az cinksóval, talkkal van, és a Microsilvernek, az ezüstnek köszönhetően pedig a baktériumölő hatása nem tudja teljesen azt a hatást nyújtani, mint az aloes, de ha valaki érzékeny, akkor az alumíniummentes. És ugye az alumíniumnak lényegében a hatása az, hogy egy picit, nagyon minimálisan gátolja a izzadás mirigyeknek a reakcióját, de nem teljesen tömíti el, itt a kulcs, és ezért normálisan fogsz izzadni, csak annyi, hogy nem lesz olyan kellemetlen a szaga, tehát ezért nyugodtan lehet alkalmazni, mivel hogy a benne lévő aloe vera és a plusz összetevők, azok pedig bőrbarátok, és azok extrán tudják ezt az egyensúlyt megtartani, úgyhogy nyugodt szépen lehet használni. Tehát itt még amiket láttok, az a lényeg, hogy minden egyes aloe vera termék, amiket itt láttok, a glicerin is ugyanúgy benne van, az antioxidáns, az E-vitamin, ami szintén a bőrödnek is védi a rengeteg stressztől, mert azt is azért éri nap mint nap, tehát ezért egyszerűen bármelyiket választod, ha a 2:1-ben tusfürdő, ha a sima tusfürdő, a legjobb döntést hozod, és garantálom dupla annyi ideig használod, mint bármelyik más olyan terméket, ami tele van kőolaj-származékokkal és egyéb dolgokkal, és utána úgy érzed, mintha olyan illatod lenne, egy ilyen kőolajat borítottak volna rá. Ezt szerintem nagyon sokszor ti is már tapasztaltátok az átlagos drogériai tusfürdőkkel. És akárra van kapcsolva a mikrofonja megint. Léci, kapcsoljátok ki a mikrofont. Volt kikapcsoltam, jó.
Oké? És tehát magában, hogyha összehasonlítjuk a dolgokat, akkor ugye ezek magas aloe tartalommal vannak, a tipikus összes többi, az lehet, hogy aloe verát nem látott, mert ugye minősítése nincs rajta. Ezek nagyon kíméletesek, tehát kíméletesen táplálják a bőrt, aktívan hidratálják, a többi az nagyon sokszor tisztít, de viszont ezáltal szárít is, és nagyon sokszor vannak benne direkt anyagok, amik szárítják a bőrt, hogy akkor utána majd a testápoló textilán használhat, tehát van egy ilyen nagyon jó kis folyamata, és a kulcs az mindig ott van, hogy parabén és kőolaj származik az összes termék, és ezáltal, tehát puha, nem húzódik a bőröd, tehát teljesen friss érzést fogsz érezni. És ezzel kapcsolatban itt bármi olyan dolog, amire van-e tapasztalatotok? Igen, én szeretnék. Igen, szia Sziasztok! Marica. Nekem elsősorban saját tapasztalat a golyóssal. Én nagyon-nagyon izzadós típus vagyok, és sajnos nem is jó illatú. És mióta ugye először a mikroszilvert kezdtem el használni, pont ezért, amit elmondtál az érzékenység miatt. Viszont annál már délutánra én eladóként dolgozom egy pékség mintaboltjában, és azért ott van eléggé hajtás, és már délután sajnos már ott cserben hagyott. Viszont az aloe verás golyós dezodori, megyek reggel 3:30 dolgozni, és nekem este 6:30 sincs semmilyen szag, tehát egyébként egy nagyon kellemes, lágy krémillata van, tehát még azt se lehet mondani, hogy hát mert olyan erős az illata, nem, de semmi, és minimálisat izzadok, mert izzadni kell, ahogy elmondtad, mert az a természetes, de nem annyit, mint régen, nem olyan erősen, és szagja egyáltalán nincs, viszont van egy konyhai dolgozó fogyasztóm, és ő még jobban szenvedett ebben. És ott ugye nagyon meleg van, főznek, tényleg mennek reggel, kezdik, hajtás van, reggeliztetés, ebédeltetés ilyen időseknél, és neki is ez vált be, tehát aki nagyon-nagyon izzadós is, én nagyon ajánlom neki. Aztán az arc- és testápolóról én megismertem egy olyan hölgyet, aki daganatos beteg, és próbáltam neki ajánlani a termékeket, hogy ezek nagyon minőségi, mindentől mentes, tényleg bevizsgáltak, és elutasította a testvére, megajándékozta ezzel a krémmel, nem mondott neki semmit, csak azt mondta, hogy próbáld már ki, tesó, nagyon jó nekem, nagyon segített, és mondta, hogy nem meri, mert az a lényeg, hogy ő mindenre jelenleg is kezelés, ilyen injekciós kezelés alatt áll, havonta kell mennie, és nem használhat semmit, de nagyon száraz volt a kisbőre, és ez az egyetlen egy krém, ami bevált neki, semennyire nem reagál a bőre, és nagyon szépen kellett neki körülbelül 1 hónap, mire teljesen rugalmas, szépen visszanyerte neki azt a jó érzetű bőrt, és van egy takarító női ismerősöm, aki használja a kézkrémünket, és neki se vált be még semmi, mert ugyanúgy bekente, takarított, már is száraz volt, lemosta. Viszont egy ilyen 2 hét kellett neki, mire szépen, gondolom, felszívódtak, beivódtak, a tápanyag jól beszívódott és benne volt a kisbőrébe. Abszolút minden repedés elmúlt a kezéről, ha hipós víz bármibe tisztít, takarít, kórházban takarítónő, akkor sem jön ki neki ez a szárazság. Tehát a kézkrémre is nekem tényleg nagyon jó tapasztalatom van. Másnak is hagyjuk időt. Köszönjük szépen! Nagyon szívesen. Még a végén lesz időnk, akkor másodat is meghallgatunk, de akkor így megyünk tovább, és akkor utána még akinek van gondolata, akkor a végén szívesen várjuk a tapasztalatokat. És akkor lapozunk is egyel tovább, hiszen most fog következni nagyon sokunk kedvence, és szerintem nagyon sokan, ahol a baba téma mindig fontos, és mindig szerintem szerepet játszik, hogy már amikor tudatosan kismamaként tervezzük, hogy mit fogunk a gyerekeknek. Én, mint egy gyerekemnél ezt végigcsináltam, és akkor is örültem, hogy az LL termékek voltak a kezünkbe, hiszen amit ugye itt láttok, ez egy nagyon szép kis paletta, és maga a baba 3 dolog, tehát ott nagyon fontos, a baba fürdető, tehát ott kezdődik minden, hogy ezért mivel hidratáljuk, ezek 20-40% aloe vera gél tartalmaznak, és ez mellett, ami még fontos, az például nem tartalmaznak semmiféle szulfátot, tehát az első, amit a babáknál ugye ki kell pipáznunk, hogy mindenképp szulfátmentesek legyenek, és én nagyon-nagyon szeretem, tehát a baba
tusfürdő az egy nagyon bevált dolog. Mikrofon. Lesz mit kivágni. És a másik pedig már, hogy amikor nagyobbak a gyerkőcök, akkor ez a nagyon kellemes trópusi barack illatú majmos tusfürdő. Én is nagyon-nagyon szeretem, hiszen annyira kellemes az illata, és ami nagyon-nagyon jó, hogyha az én gyerkőcöm az nagyon hosszú hajjal rendelkezik, és szép hullámos, tehát a fésülhetőségét is ezzel sokkal, de sokkal jobbá tesszük. Egyszer próbára kipróbáltunk egy másik sampont, hát nem tudtuk nagyon kifésülni, mindenképp ugye kellett rá sprayt, mindent használni, hogy ezt ki tudjuk gomozni, de a majmos tusfürdő a kedvencünk, és ahogy járunk úszásot, és mindenki az illatától már el van ájulva, úgyhogy a Barbie lesz majd itt egy jó kis reklám már a kis majmos tusfürdőre az úszáson, hiszen nagyon-nagyon kellemes az illata, és ugyanúgy, tehát felnőttek, én is egyébként szoktam néha alkalmazni, mert olyan jól esik néha az a friss gyerek érzés, gyerekillatot visszaadni, és mi a gyerekeknél még, főleg ugye a babáknál, amit láttok a protection, tehát az magában egy ilyen popsi krémként is lehet használni, arra is szolgál egyébként, tehát nem okoz irritációt, a pelenka kiütésektől megvédi a bőrüket, és itt az extra körömvirággal, amivel még jobban nyugtatja a bőrüket, ezek teljesen parfümmentesek, tehát ami tényleg a legalapabb, azt tartalmazza, és a babáknál szerintem nincs is másra szükség, hiszen ők még azért nem csennek annyi dolognak kitéve, hogy annyira kelljen őket tusfürdővel vagy bármiféle dologgal kenegetnünk, és az arc és a testápoló krém, ami szintén a körömvirág, egy nagyon rejtett, és nagyon sok gyereknél tapasztaljuk ugye ezt a kis kiszáradást, amikor főleg, hogyha nyáladzik, ugye gyerkőc, kimegyünk téli időszakban, vagy kipirosodik ugye olyankor egy picit azért ez a téli ekcéma minden gyerkőcnél előjön, akkor ezzel a krémmel, akár idősebb gyerekeknél is nagyon jól lehet ezt a védő rétegét erősíteni a bőrnek, és itt még a pántenol, ami extrán, tehát visszaadja a bőrnek az érzékenységére a reakciót, és ez mindenképp egy pozitív löketet tud adni a gyermeknek a bőrének, és a fogkrém, ez egy ilyen csillogó fogkrém, ami nagyon fontos, hogy a német, az a kis manócska miatt van rajta, az a kicsi piros, az ugye azt jelzi, hogy német fogorvosok által van tesztelve, tehát tényleg nincsenek benne azok a hatóanyagok, amire nincsen szükség a nyálkahártyán keresztüli felszívódáshoz. Úgyhogy én nagyon szeretem a baba termékeket, és nagyon-nagyon fontos, hogy ez a tusfürdő nem csíp. Tehát azért is írtok oda konkrétan, az mindig egy dolog, hogy nem mosunk hajat, mert csíp, tehát ez nem csíp, úgyhogy nyugodtan, bátran, ha vannak a környezetetekben babás anyukák, akkor ajánljátok fel neki, mert szerintem a lehető legjobb, és mindannyiuk arra vágyik, hogy nem visítson a gyerek, amikor olyat kell mosni, hogy a szemembe ment is csíp, és aztán fél óráig azt mosogatjuk, de ez tényleg egy extra dolog így az eredet termékek részéről, és korábban én a patikai dolgokban nem nagyon tapasztaltam azt, ami tényleg extrán szulfátmentes legyen, és a kulcsárban van egy gyerek termékválasztásnál. És megyünk tovább, ami a felnőtteknél, tehát a fogkrémnek a választását, hiszen nagyon sokan vannak, akik érzékeny fogíjjel rendelkeznek, és ilyenkor az aloe vera fogkrém egy nagyon jó döntés. Van a krém és a paszta változata, tehát itt a magas aloe vera tartalomnak köszönhetően, tehát védi a fogényt, csökkenti az érzékenységét, sokkal könnyebben eltávolítja a lepedékeket, és egy ilyen friss, kellemes lehelletet biztosít, és a paszta része is ugyanez a dolog, csak ugye magában más az állaga, és tartalmaz még a szenzitív változata, kacsvirágot, echináceát, és azt tudjuk, hogy a nyálkahártyán keresztül felszívódva van neki egy picikét immun erősítő hatása, és az aloe vera fogkrémet minden olyan esetben, hogyha valakinek intenzívebben foggyulladással küzdik, akkor tiszta szívből tudom ajánlani, hiszen ezek tényleg egy nagyon extra védelmet és magas aloe vera tartalommal vannak ellátva. És az ajakápoló, lehet, hogy észrevettétek már, hogy nagyon sok ajakápoló inkább szárít, mint hogy hidratálna. Ez nagyon sokszor jellemző, hiszen az azért van, mert
nem engedi a hidratáltságát megőrizni, hanem intenzívebben, tehát nincs meg a nedvesség megtartása ezeknek az ajakápolóknak, és ezért is van az, hogy azt érzed, hogy még kenni kell, és folyamatosan is állandóan, és akkor nincs vége soha, pont ezt a hatást érdemes kelteni, annál többet használsz, de viszont itt ez az érzés nincs, a nagyon magas aloe vera tartalommal és a növényi olajakkal bekened, és tényleg szinte egy ilyen jó pár óra hosszára teljesen hidratálta az ajkad, és azért ez ebben az időszakban nagyon fontos, és ami még itt az, hogy nincs ez a ragadós, nehéz érzése, mert a legtöbb ilyen ajakápolónak mindig úgy érzed, mintha tényleg egy ilyen ragasztót kentél volna az ajkadra, és nehéznek érzed, tehát ezt az érzést ez teljesen, és a hidratáltsága megvan neki. Ezek voltak. Van-e itt valakinek konkrétan tapasztalata? Szeretném velük megosztani fogkrémmel, ezért ez is egy érzékeny téma sokunknál. Nincs? Ja, igen, Marcsi, mondd. A baba Uh-huh. cuccokkal kapcsolatban például nekünk a chatbe be is írtam, hogy mert nagyon sokkal találkoztam, így a kisbabáknál a koszmos fejbőrrel, és nálunk például ez vált be egyedül, tehát semmiféle más gyógyszertári dolog, amit fölírtak receptre, végigmentünk mindennel, de a koszmot semmi más nem oldotta föl, mint ez a fürdető sampon a babáknak. Úgyhogy mi ezt használtuk végig. Úgyhogy az én kislányomnak nincsenek semmiféle ilyen kiütései, meg bőr problémái. Örülök neki nagyon. Igen. Ez is biztos egy nagyon jó visszajelzés tapasztalat, ezzel is sokan küzdenek, és ugye sajnos ez már nagyobb korban, 4-5-6 éves korban is előfordul, és akkor érdemes kipróbálni ugyanúgy a baba sampont, szerintem abban az esetben is, attól most valaki 5-6 éves, nyugodtan lehet, főleg, hogy érzékenyebb a bőre, és egyébként ajánlom a figyelmetekbe, hogyha valakinek itt ebben az esetben eczémával is ilyen hasonló gondokkal küzdik a gyereke, akkor a sima alap babatusű menjetek vissza, azt tudja a legjobb hatást nyújtani a bőrüknek. Tovább lapozunk. Hajápolás, ez is egy nagyon fontos téma, hiszen a hajápoló termékek is nagyon fontosak, hiszen azért nagyon sokan küzdenek hajhullással, hajszál gyöngeséggel, pikesömörrel, akár a fejbőrön, és ezek az aloe vera mellett szintén még ugye B5 vitamin pantenolt tartalmaznak, amik a hajszálakat erősítik, csökkentik a töredezést, főleg, hogyha valaki intenzívebben hajfestést időközönként kicsit néha sűrűbben alkalmazza, és nem beszélve arról, hogyha még ugye a hajszárítás, a vasalás, tehát azok a dolgok, amiket így minden nap beiktatunk, és saját magamon tapasztalom, hogy mennyire kíméletes összetevőkkel rendelkezik ez a hajápolószer, hiszen én szinte napi szinten vasalom a hajamat, nekem ugye full göndörhajam van, mint a beharangozó kis képen is láttátok, az az eredeti, nem vagyok vele kibékülve, és ezért nagyon extrán hőhatásnak van kitéve, így minden egyes részét alkalmazok, tehát a sampontól tényleg könnyen fésülhető, puhává válik, és volt itt egy olyan tapasztalatom nekem is csapatban, ahol a pikkelysömörnek nagyon jótékony hatást hozott az aloe vera sampon és a balzsam használata, mert nem szárítja ki a fejbőrt, tehát ezért szintén fontos, hogy itt is a kíméletes összetevőket kell alkalmaznunk, és hogy ezek mélyebben táplálják a száraz, igénybe vett hajat, festés, szállítás után, és itt még az olívaolaj, a kókuszolaj, az argánolaj, ezek még mind ugye feltölti a hajnak a szerkezetét, és ugye ezért csökkenti a hajnak a töredezését is, és ugye ezt érdemes mindenképp úgy, ahogyan használod, a balzsamot azt minden hajmosás után, én minden második mosásnál a hajmaszkot alkalmazom, és azt egy picit 5-10 percig rajta hagyom, hiszen ugye ezzel sokkal, de sokkal mélyebben tudom a hajnak a szerkezetét visszaállítani, és a hővédő spray, ami még nálam egy nagyon nagy favorit, hiszen fontos védeni, és az egy ilyen 200-220 fokon is, hogyha ugye szárítod vagy vasalod a hajadat, akkor azért extrán meg tudnak sérülni a hajnak a szerkezete, és ugye ezt az egyensúlyt tudja visszaadni, úgyhogy amikor nedves a hajad, vagy ilyen félszáraz, akkor fel kell rá fújni, és akkor utána vagy úgy szárítani, vagy amikor meg is szárad, akkor ha valaki vasalja a haját, vagy csak simán szeretné ugye szebbé, rugalmasabbá, fényesebbé tenni, akkor ez a hajmaszk, ez tényleg egy extra táplálást tud neki adni, a hajmaszk és a hővédőspray így karöltve, de a hővédősprayt azt tényleg mindenki ittassa be, mert azért ott
nagyon nagy százalékban, és akkor ne várjunk csodát egy sampontól, meg egy balzsamtól, ha mondjuk minden egyes héten több alkalommal szárítjuk, vasaljuk a hajunkat, mert akkor lényegében az nem tud akkor átadni, az fölviszed, lemosod, és akkor egy hosszabb távon, tehát ez a hővédőspré, ami megadja a hatást. Itt, ha jól tudom, van tapasztalat a samponnal kapcsolatban. Timi, ugye te voltál, aki jelentkeztél. Igen, itt vagyok, Zsani. Sziasztok, szép estét mindenkinek. Nekem nagyon hullott a hajam, tehát ilyen marékszám hullott, egy gyulladás volt a szervezetemben, amikor én ugye találkoztam a cég termékeivel, és én mondjuk együtt kezdtem el a méregtelenítő hatású szívére ivógéllel, ugye azt belsőleg alkalmaztam, és külsőleg pedig a maszkon kívül én mind a hármat használom a mai napig, és 5 hónap használat után vettem azt észre, hogy ilyen 1-2 centis babahajakkal van zufig a fejem, és teljesen megszüntette a hajhullásomat, és azóta is tök rendben van, úgyhogy nagyon szeretem az illatát, az állagát, a spórolósan lehet használni, tehát nagyon kiadósak, én nagyon jó szívvel ajánlom mindenkinek. Köszönöm. Köszönjük, igen. És lapozunk tovább, férfiakra is gondol az LR, és szerintem nagyon-nagyon fontos, hogy itt is tényleg egy kellemes illatot biztosítsunk, és ezek is a magas aloe mellett nyugtatják a bőrüket, és a borotválkozás utáni gél szerintem nagyon bevált, hiszen az irritált, feszülő érzést nagyon komfortossá tudja tenni, és ugye itt, amit láttok, a borotva habot, a borotva gélt, bármelyiket lehet alkalmazni, hiszen már ott kezdődik az alap, hogy amikor borotválkoznak a férfiak, akkor hogy ezt mivel teszik, hogy közben már mennyire hidratálja a bőrüket, és ugye az anti-stressz krém, az tényleg azoknak, akik érzékenyebbek, mondjuk, hogy általában ez a nyakrés sokkal intenzívebben, a férjem, hogy ez nagyon jellegzetes, és ugye ezt nagyon jól tudjuk alkalmazni, hogy az anti-stressz hatással rögtön érezhető, a benne lévő növényi olajat nagyon szépen visszahúzzák, de akár ugye az after shave balzsamnak a használata is nagyon bevált, és én örülök, hogy tényleg úgy gondolta az LR a férfiakra, hogy egy ilyen kellemes lágy illat, mert szerintem ti is tapasztaljátok és látjátok, hogy amikor van mondjuk nem nevezek meg egy tusfürdőt, vagy egy parfümöt, és így minden illatban játszik, ilyen a tusfürdő, amolyan a golyós, a harmadik a parfüm, és akkor egy ilyen illatbomba felhő, szerintem attól nincs visszataszító amikor, és pont ezért jó az aloe vera a tusfürdő is, és ezek egy kellemes lágy, egy ilyen natur illatot adnak, és talán bármilyen parfümöt használnak, ezek az illatok így nem keverednek, és ugye ezért is jók a golyós, hogyha visszacsatolunk, mert az is ugyanúgy nincs ez az extra illata neki, nem az a lényege neki, hanem hogy a hatása meglegyen, és akkor így kombóban, tehát az aloe vera termékeket nagyon jól lehet alkalmazni, úgyhogy a férfiakra is ezáltal nagyon gondolta az LR, és ugye itt láttok egy táskát, amivel nagyon sok terméktapasztalatot tudtok szerezni, és ez így egyben, szettben is hozzájutható, és ezek a napi alap használt termékeket tartalmazzák, és akkor szinte tényleg az igényes bőrápolásnak minden egyes része megtalálható benne, tehát lehet egy alap tapasztalatot szerezni, és ami még nagyon-nagyon fontos, hogy tényleg, ahol gyerekek vannak, felnőttek is mindegy, az SOS box az minden egyes háztartásban legyen ott, és legyen az életed része, mert annyi tapasztalatot fogsz vele szerezni, hogy te saját magad fogod tudni ebből már továbblendíteni, és higgyétek el, hogy az a legjobb reklám, amit te saját magad megtapasztalsz, mert azt tud szívből jönni, úgyhogy én esküszöm az egészségprogramainkra, minden egyes termékünkre, és tudom, hogy belülről fakad a szépség, de kívül, mint ahogy említettem, nem mindegy, hogy milyen termékeket használsz, és hogy mit viszel be a szervezetedbe, és ezért inkább lehet, hogy ha azt mondod, hogy most egy 1000 forinttal mondjuk drágább, de hidd el, dupla ideig használod, ez is egy alapütős ér, és nem mindegy tényleg, hogy hosszú távon miket juttatsz be, mert azok a problémák, amik úgy ott vannak, szóval szoktuk azt mondani, hogy az örökletes dolgok az egy dolog, de ravaszt az mindig a te életmódot húzza meg, és ez pont így van a bármiféle bőr problémánál, amikor egyszer csak úgy kijön egy allergia, vagy kijön egy ekcéma, akkor lehet, hogy már húzamosabb időn keresztül szervezetedbe olyan kémiai anyagokkal dúsító dolgokat vittél be, amire nem is gondoltál, te azt hiszed, hogy tök jó a bőrödnek, és egyszer csak van egy ilyen reakció, úgyhogy erre mindenképp érdemes odafigyelnetek, és még a termokrém, amit itt láttok így utólag, ott a kis fotón, nagyon jótékony hatása van neki,
mindenféle tényleg megfázásnál, mákascsakányvel, fürdőbe beletenni egy eukaliptuszos, nagyon kellemes, melegítő hatású krém különböző fájdalmakra, egyedül azt, hogy ki kell emelni, hogy ahol gyulladás van, ott azért melegíteni nem jó azokat a helyeket. Abban az esetben, például én most ugye 5 héttel ezelőtt egy nagyon komoly boka picamot eredményeztem magamnál, egy 3 lépcsőt léptem az egy helyet, és az MSM testzselét maximális erőbevetéssel használtam. Helyre is jött 2 hét alatt, csak utána még a rendezvény ilyen felvettem a magas sarkót, ami látom, hogy még a másfél év után közel volt. Ugye Kecskeméten, hogy voltunk ezen az LRS rendezvényen, és utána egy rossz húzással még egyszer meghúztam, és akkor azt húztam egy picit tovább, de 2 hét alatt teljesen helyre tettem, és az én utaságomból még rásegítettem. Most már azt mutatom, hogy 6 hét alatt teljesen helyreállt, de viszont az első löketben az MSM krém rengeteget segített, azt most itt a fotóra lemaradt elnézéseket kérem. Tehát az MSM zselét azt még nagyon jól tudjátok alkalmazni, izületi fájdalmoknál, ütésnél, bármiféle olyan kihívásnál, hogy térműtét, ha valaki átesett rajta, mert ott, ahol gyulladás van, ott mindig hiányzik a kén, és ugye az MSM-mel tudjátok ezt nagyon jó külsőleg is pótolni, de ha jól tudom, akkor erre Andinak van egy tapasztalata az MSM zselére. Itt vagy, Andi? Sziasztok, igen, itt vagyok. Szia! Sziasztok. Hát én most több tapasztalatom is lett, megmondom őszintén. Én nekem ütötték a kezemet, a csuklómat, izmot vágtak ki belőle, és bármiféle kezelés nem igazán használt neki, tehát flektortapasz, flektorpor, mindent is próbáltam, fizikoterápia, tényleg minden is, és sajnos ugyanúgy letapadt az ideg is, a inak is, tehát elég problémás volt. És a 3. műtét után, és ilyen több kezelés után közölték a kedves orvosok, hogy akkor tanuljak meg együtt élni ezzel a fájdalommal, amit szerintem az még kicsit korainak éreztem, azért én úgy gondolom, és nagyon sokáig tényleg flektorporon éltem sajnos, de az sem hatott, és akkor elkezdtem hát a Freedom Gel-el egy fuzamba inni, viszont kentem az MSM krémmel, és már az első hét után már nem voltak akkora fájdalmai, sokkal könnyebben viseltem a napi szintű munkákat, mert én jobb kezemet műtötték, jobbkezes vagyok természetesen, tehát azért nap végére eléggé megviselte a kezemet az egésznapos munka. És a másik, ami nagyon pozitív most, nekem most megint előjött a teniszkönyök, nem tudom, biztos hallottatok róla. Hát ez arra, ugye itt van ez a nagy hó, ugye a jégkaparás az autóról, meg a hó a lapátolást, az annyira nem szereti, és újra kiújult, és reggel este kenem, és sokkal-sokkal elviselhetőbb, és szinte alig érzem. Tehát nekem több problémára is jó volt. És igen, nekem is volt meghúzódott nekem a bokám, viszont nem olyan durván szerencsére, hogy ledöntött volna a lábamról, és esténként szoktam kenni, amikor érzem azt, hogy kicsit jobban húzódik, akkor nem esik jól, hogy behajlítok, és reggel semmi fájdalom nincs, úgyhogy én nagyon imádom, én több területre is használom, úgyhogy jó szívvel tudom mindenkinek ajánlani. Zsani, nincsen hangod. Bocsi, köszi. Mondom, az Andi is szeretne valamit mondani, másik Andi is. Szintén az MSM-mel én beszélek jó, oké, köszönöm. Sziasztok, üdvözöllek benneteket! Nekem is nagyon jó tapasztalatom van ezzel a géllel kapcsolatban, meg is mutatom, így egy jó nagy tubusról beszélünk. Én is izületi problémákkal küzdöttem már nagyon régóta, térműtét után, mikor megismerkedtem a termékekkel, persze utána rögtön elkezdtem ezt is használni, és egy nagyon jó hűsítő érzést ad a testrésznek, mikor bekenjük vele, és mivel, hogy tartalmaz MSM kénvegyületeket és 60%-ba aloe-vérát, ez mellett medveszőlőlevél és fűszfakéreg kivonatot, mivel tudni kell, hogy a fűszfakéreg kivonat és a medveszőlőlevél kivonat nagyon jó az antibiotikum hatású, ezért a gyulladást nagyon szépen le tudja vinni, és ez nagyon gyorsan érezhető, szinte
pár perc után azt mondhatom, hogy enyhül már a fájdalom, ugyanúgy használtam a vállamra, használtam a lábfejemre, és tényleg nekem nagyon bevált, úgyhogy mindannyiatoknak csak ajánlani tudom. Ezzel az egy termékkel nagyon sokat tudtok magatokon segíteni, és sportolóknak nagyon ajánlatos, hogy maguknál tartsák, azért, mert bármiféle izomhúzódás, vagy bármiféle fájdalom azonnal ott van náluk, akkor bekennik, és mehetnek tovább szinte. Köszönöm. Zsanett, megint nincs hangod. Nem teszi rá hangot, nem tudom, mi van vele. Igen, köszönöm szépen. Hát ugye itt van az a végére egy pillanatra, hogy álljunk meg, és ugye, hogy mit kensz a bőrödre, nyugodt szívvel tudod-e a családodnak tovább ajánlani, és innen indul minden, hogy a tested megkapja azt a minőséget, amit elvárt tőled, hiszen a legnagyobb szerven, és azon keresztül nem mindegy, hogy mit viszel be, mert amit ma rákensz a bőrödre, az hosszú távon egy életre megjegyzi, és ezt ne feledd el, hogy pont olyan okos, mint a te agyad, csak te ezt nem gondolod, és hogy ez már tényleg ma nem trend, vagy minőséges dolgokat, hanem ez egy óriási nagy választás, és én tényleg tiszta szívből örülök, hogy itt voltatok ezen a webináriumon, és mint ahogy ígértem, 8 órára szeretném ezt befejezni. Még Timit meghallgatjuk, látom, föltetted a kezedet, meghallgatunk. Igen, én azt hiszem, hogy egy elég, sajnos manapság már egy elég széles kört érintő tapasztalatot szeretnék veletek megosztani. Ugye én egyes típusú cukorbetegként, hogy én mondjuk öröklöttem apukámtól egy nagyon száraz bőrt sikerült kapnom, tehát mindig is kerestem a jó megoldást rá, és hát a méregdrága gyógyszertári tusfürdőkbe se találtam meg. Ellenben ami itt van a palettán, a tusfürdő, akár a sima, akár a 2 az 1-ben, ugye a sampon és tusfürdő, mind a kettő annyira szeretem, mert olyan érzésem van tusolás után, mint hogyha testápolót is használtam volna. Tehát igazából nincs különösebb szükségem azóta testápolózni a bőrömet, mióta ezt használom, hogyha viszont mégis, akkor meg végtelenül jól hidratálnak, és hosszan tartó hidratálás biztosít, könnyen beszívódik. És én azt mondom, hogy ugye nekünk cukorbetegeknek nagyon fontos az, hogy muszáj hidratált legyen a bőrünk, különben mindenféle bőrsérülés, nagyon nehezen gyógyulósebb, amputáció akár, ugye ez azért tényleg nem babra megy a mi esetünkben, és itt olyan termékek vannak a palettán, ugye ezt én mint kozmetikusként is nagyon-nagyon szívlelem, és a szívem csücske a paletta, amiket ugye el is mondtál, hogy mindenféle ásványi kőolaj származékmentesek, amik végtelenül fontosak ahhoz, hogy jól tudjon a bőrünkön ez úgy működni, ahogy az elvárható, és ugye a bőrünk a legnagyobb szervünk. Tehát tökre nem mindegy, hogy mit használunk és mit kenünk rá. Így igaz, köszönjük szépen. Örülök, hogy így végszóra Tini megerősítette kozmetikusként ezt az általam eddig elmondott dolgokat. Én remélem, hogy mindenki magával tudott vinni egy-két dolgot, és fel tudott írni egy-két terméket, amivel le tudja cserélni a háztartásában lévő termékeket, és ezáltal tapasztalatot szerezni, hiszen higgyétek el, hogy rengeteg ember várja a megoldást, és rengeteg ember küzd mindenféle különböző bőrproblémákkal, és nem kell küzdeni ahhoz, hogy ezek a termékek elmondhassák magukról, hogy mennyire jók, hanem tényleg ma dönts úgy, hogy egy 2-3 terméket, ami neked a legfontosabb, azt lecseréled, és ahogy elfogy, kicseréled, mert ezzel tudsz tényleg egy óriási értéket adni a környezetedbe, és én ezért is örülök, hogy 12 éve ezt az oldalt képviselhetem, és ez a jobbik oldal. Örülök, hogy itt voltatok, szép estét nektek, ha kérdésetek van, szívesen privátban írjatok rám, hogyha van konkrétan esetleg nem kaptatok választ, úgyhogy nyugodtan szívesen válaszolok bárkinek az eddigi tapasztalataim alapján. Itt lehetne mesélni holnap reggelig, de 8 óra 5 perc, úgyhogy engedlek titeket, szép estét, sziasztok! Köszönjük Sziasztok! szépen! Köszönjük! Szépen, Jó éjszakát mindenkinek! Sziasztok! Szép Jó éjszakát! Szép estét! Sziasztok! Sziasztok! Sziasztok!